Tudjátok, milyen jó érzés felfedezni egy érdekes összefüggést valamelyik kedvenc művetekben? Egy olyan dolgot, amiről eddig sehol sem hallottatok, így elönt a büszkeség, hogy talán ti lehettek az elsők. Ezt a csodálatos érzést egyetlen dolog tudja igazán beárnyékolni. Amikor rájöttök, hogy valamint nagyon, de nagyon benéztetek. Ahogy ez most velem is történt. Sziasztok, én Gregoretta vagyok, és ebben a videóban a Harry Potter és az Azkabani Fogoly című filmről és könyvről fogok beszélni. Emlékeztek még, mi történt szeretett triónk első jóslástanó ráján? A meglehetősen külön Trelawney professzor ismertette diákjaival az évi tantervet, majd bele is kezdtek a jövő teafűből történő kiolvasásába. Harry Ronnal alkotott párost, és a tankönyv alapján próbálták megfejteni, mit jelentenek a társuk csészéjében az ázalékból összeálló minták. A filmben ezt jósolja a vörös főhősünknek, idézem. Van Harrynek egy görbe keresztje. Az valamilyen szenvedés jelent. És ezt én napnak nézem, az meg az örömjele. Szóval szenvedni fogsz, de közben valahogy örülsz majd neki. Mi van akkor, ha Ron jól olvasta a mintákat, és élete első jóslata igaz volt? De mégis mire utalhat? Mint tudjuk, Harrynek a tanév során sok gondja akadt a dementorokkal. Ahányszor találkozott velük, minden alkalommal elájult tőlük, közben élete legszörnyűbb emlékét, szülei halálát élte újra. Így történt ez a Gryffindor-Hugrabug meccsen is, ahová Dumbledore tiltása ellenére bepofátlankodtak a rémségek. Akkor nem csak a mérkőzést vesztette el, hanem kis hián az életét is. Hogy többé ne fordulhasson elő ilyesmi, meg akarta tanulni, hogyan védekezhet ellenük, ezért kezdett külön órákra járni Lupin professzorhoz. A tanár úr ismert is egy varázslatot, ami jól működik ellenük, de ahogy fogalmazott, a patronus bűbály a mágia magas iskolája. Nem rettentette el Harryt a nehézségi szint, amint lehetett, belevágott. A film szerint pillanatok alatt sikerült neki, még ha nem is tökéletesen. A könyvben kicsit többször kellett neki futnia. Na de mi okozta a nehézséget? A film szerint az egyetlen hiba, hogy a fiú rosszul választotta meg a boldog emléket a varázslathoz. Valójában Harryben nem is volt elég határozott a dementorok legyőzésére irányuló akarat. A könyvben minél többször támadtak rá ezek a szörnyek, és minél erőteljesebb hatást tudtak elérni, ő annál többet hallhatott a borzalmas emlékből. Vonaton még csak egy sikolyt, később anyja, végül már James utolsó szavait is. Harry szenvedettől az emléktől, lelke mélyén mégis vágyik arra, hogy hallhassa szülei hangját. Szinte már azt is mondhatnánk, hogy örül a találkozásoknak. Hogy is volt az a jóslat? Szenvedni fogsz, de közben valahogy örülsz majd neki. Vagy a könyves változat szerint szenvedni fogsz, de nagyon boldog leszel. Zseniális, hogy az írónő ilyen alig észrevehető módon előreutalt Harry vívódására. Vagyis, várjunk csak egy percet. Nagyon szép elmélet volt, csak van egy kis bökkenő. A könyv szerint ezt a jövendőlést nem Ron olvasta ki Harry csészéjéből, hanem pont fordítva. Köszönöm, kedves filmrendező, hogy felcserélted a szerepeket. Jól összezavartál. Akkor ez a teória bukta. Valószínűleg az első jóslástanos bénázásnak nincs sok jelentősége. Ha esetleg mégis megpróbálnánk valami értelmet adni neki, nézzük csak, mi illene még rá. Ron és Hermione kapcsolata talán. Nagyon kedvelik egymást, eleinte még csak barátként, később másféle érzéseket is kezdenek egymás iránt táplálni, de nem mindig viselik jól egymás társaságát. Ron boldog, ha Hermione-vel lehet, közben mégis szenved a rigójáitól. Na jó, ez már nagyon erőltetett. Inkább maradjunk annyiban, hogy annak a jóslatnak nem volt semmi értelme. Ti mit gondoltok róla? Írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, és szívesen látnátok más Harry Potteres tartalmakat a csatornámon, jelezzétek egy lájkkal. Ha pedig nem szeretnétek lemaradni a további videóimról, iratkozzatok fel a csatornámra, kövessetek be Twitteren és Facebookon. Ha van kedvetek, lépjetek be a csoportomba is, hogy együtt egy jó közösséget hozhassunk létre. Na én ennyi lettem volna mára. Gregoretta voltam. Sziasztok!